Sziasztok, én Márton vagyok, és ebben a mai videóban meg fogjuk nézni a Ringside Report második epizódját, közben mikrofonom meg akar halni, de ettől eltekintve, tehát ezt fogjuk megnézni, elméletileg ez a GM módról szól, sőt nem elméletileg, mert ez van a címben, úgyhogy remélem, hogy amúgy ez így van. Ja, dick. Na lássuk. Igen. What's up everybody, it's your boy Lionel Jinx. I am the creator Igen, őket már ismerjük. franchise and with me once again. Hey y'all, I am Reggel van, bocs ezért. producer on WWE 2K22 and welcome to episode 2 of Ringside Report, brought to y'all by the teams at 2K and Visual Concepts. Now, if you missed the first episode of the Ringside Report with that sweet gameplay, click the link below this video to check it out. Updates, DLC, Na, patches, igen. and more. And also, again, we're not doing this alone because we're bringing the homies from the dev team with Bring 'em us. on. Alright. Igen, ezt már láttuk, azt a Rikos és izét. Also briefly called out the new MyGM mode. MyGM. Take on the role of a Na, To start MyGM. off, who are the GMs and what does selecting one versus another mean for the player experience? So we let you choose a different starting point. You can choose your own GM, or you can choose a Igen. brand that you want to manage. Tehát vagy meccselt a saját karakteredet, olyan, tehát mint a My karrierbe, csak ez My GM lesz, és úgy gondolom ezen My GM-ben meg tudod csinálni a saját magad generál menedzserét, vagy So tudsz lenni combinations of things can affect the way that tudsz your game's gonna lenni play out. So you can play egy as, rendesen generál menedzserrel. Tehát Adam Pearce, Sonya Deville, Stephanie McMahon, You can play as Raw, SmackDown, NXT or NXT UK, and it's really pretty interesting. Raw, SmackDown, NXT vagy NXT UK. Tehát szerintem ebben a játékban lehetséges, hogy benne lesz Shane McMahon, akit én most rúgtak ki. Hát ez érdekes lesz, érdekes lesz. Those things combined, because each one of those choices. Még egy dolog, hogyha lesz benne NXT meg NXT UK, akkor basszeg, sok NXT-s és NXT UK-es arc lesz. Aminek én nagyon örülök. Is going to give you a very powerful power card that you can play throughout the course of the game. So like, for example, Adam Pearce will allow you to. Igen, és minden generál menedzsernek van ilyen rólja. He's got an instigator card. If you play that, then all of your rivalries will be increased by one level. Igen, tehát Adam Pearce belőle, ő az instigátor, hogy hogyha ezt a képességét aktiválod, akkor minden aktív feudodnak, amit te éppen ugye megcsináltál a generál menedzserként, azoknak a aktivitás szintjük, gondolom ez ilyen fontos lesz, az megnő 1-jel. Or if you play as Sonya Deville. Sonya Deville meg Superstar GM raise the entire roster. Tehát Sonya Deville pedig ugye az egész rosternek a moráját feljavítja plusz 15-tel. Boost the morale of your entire roster. To me, the next part of the mode is my favorite part, is selecting the draft, right? So selecting. Igen, most lesz a draftról szó. I always find trouble. Nem tudom miért, de Finn Balor itt most hílként van jelölve amúgy, ha itt megnézitek. Érdekes. They're going to stand out to you. You're going to see things like their class, their alignment, their popularity, their stamina. Tehát mindenféle statisztikát fogunk majd látni minden egyes birkózónál, amikor ugye draftoljuk az adott brandnek a rosterét, tehát kiválasztjuk, hogy kik lesznek benne. És ugye az egyik legfontosabb az ugye olyan klasszok, mint például Fighter, Giant, mit tudom én, ja. And what you're going to want to do is like draft a kind of variety of different superstars that kind of go well together. És hogy akkor arra kell törekedni, hogy mindegyik ilyen klasszból legyen kb. Így egyenlő, vagy ilyen jó felosztásban. Tehát legyen azért fighterből is, de mit tudom én, vagy specialistból is legyen, de bruiserből is legyen, giantből nem kell nagyon, de azért legyen. STB. Oh, these are going to be good matchups to help you along the way. Now, obviously, you can draft whoever you want, make your dream roster. Speaking of dream roster, és ugye, players they can upload their own custom draft pool. És ugye majd fel lehet tölteni saját draftokat, tehát lehetséges, hogy egy HCV GM módot
itt is meg lehetne csinálni a játékon belül, vagy mondjuk egy kibővített GM módot, például, tehát hogy be lehetne addolni, mit tudom én, hogy esetleg nem lenne benne a játékban LA Knight, vagy Keith Lee, vagy vagy valaki hasonlót. That include created superstars too, so they're gonna be able to go wild with that. Tehát ja, tehát ilyen tehát kreál birkózókat is hozzá lehet addolni, tehát erre gól letöltötteket is gondolom én. When they create their custom superstars, will generate a cost for them. And speaking of which... És ugye mindig, amikor elindítasz egy új universe? Tehát egy új ilyen GM mód szériát, akkor mindig ugye ezeket a custom superstarokat, ezeket a saját birkózóknak, így a játék random adja be az értékét, hogy így mennyi pénzbe kerülnének, meg mit tudom én. Something to also be very careful about is how much each person is it's gonna cost when you draft them. You have a budget when you go into it, and if you spend all your money after the draft, you might not have money to sign free agents, enhancement talent, legends. There's a lot of things you can do with money, so you gotta be very careful. I'm exactly like Lionel. I go in, I draft all the available superstars I can, and I go in with $0 trying to set up this entire show, and I'm like, oh, I'm in trouble, oh no. If you have the budget, you can have awesome matches in Hell in a Cell. Láttam Extreme Rules, a Raw, az mondjuk erős. TLC, but it costs a little bit extra money to set up, so if you don't have the budget, and you're stuck running one-on-one normal matches or tag team matches with, you know, no awesome match types. With these show logistics, you can have that high school gym arena, or you can move up into... És ugye itt még ugye arénát is lehetne választani, tehát mondjuk egy high school gym az $0 kerül, de gondolom már a nagy cucc, az meg lehet, hogy már nem tudom mennyibe, ilyen 5000-be kerülne. Most mondtam valamit, meg Road Crew is van, ahol látom, ahogy látom, várjál, menjünk már vissza. Road Crew, Basic Light and Effect, még a Titantront is lehet majd kosztümizálni, csak itt a GM módban, tehát akkor mennyi minden lehetőség lehet így amúgy, hogy Create an Arena? Az mennyi lehetőség lehet? Local Sign, és ugye gondolom, hogy a Macy izébe, Texasba, a Raw, vagy Texasba, akkor gondolom, hogy oda mész, hogy Local Signs and Flyer Environment, akkor gondolom ott lesznek ilyen lokál kompetitorok, mit tudom én, ilyen no-name-ek, tudod, amikor mindig ilyen squashok lesznek. Gondolom én, de azt lehet, hogy nem. És tökre más az. És az ilyen nagyon nagy arénák, azok meg ilyen bónuszt adnak. We have a store where you can buy different power cards, where you can buy a lot of useful things. Like there's a health spa. So say I have a superstar that's feeling, maybe I put him in 5 Hell in a Cells in a row. So he's a little bit injured or something like that. He's a little bit down. All right, here's a health spa. You go there for a week and rest, and then you boost some of your stamina. Just take a little bit of a break. But we also have a system of commissioner goals where basically Triple H will show up, will say, I want you to not put, say, don't put Drew McIntyre in a match this week. Igen, és hogy akkor Triple H ahogyan ír neked, hogy mi szeretne, mert Triple H az ilyen, az így gyakorlatilag a főnök, ő lesz Vince McMahon, és hogyha ő azt mondja, hogy ne tedd már be McIntyre-t egy hétre, ugye a heti Raw-ra mondjuk, akkor... Igen, és hogyha te ezt megcsináltál is, így ezt a feltételt, lehet tök más is, akkor egy ilyen power cardot fogsz kapni, amik ugye így a rosteredetnek a morálját növelhetik, vagy éppen a rivaléket, de stb. Vagy boost your ring. Yeah, see, I tend to be, you know, the guy who just follows the rules, but I know, Alan, you always play like the villain type of GM. Yeah, it's weird because, you know, I don't really consider myself a bad guy when I'm doing it. My superstars react that way. So basically what I do is I will book them in the hardest matches I can to really boost my ratings all the time. And they'll complain, they'll come to me in the dramas, go like, I'm feeling tired, I'm feeling injured. Popularity van, meg stamina, ahogyan látom. To simulate an entire show, you can play these matches, but then also one of my favorites is that you can spectate as, yeah, exactly what Lionel's doing. You can spectate and let's call out that spectate mode is exclusive. Tehát tudjuk majd a meccseket spectate-olni. Kíváncsi vagyok, hogy ez hogy néz ki. I want you to talk about what this means for the player experience.
obviously you can play your matches. We really wanted to make sure you were able to do that. Another really cool thing is, and I know like maybe you thought that you wouldn't be seeing your GM anytime in the ring, but you're going to be able to use your GM and interfere in matches as well. Oh. Whether that's more than one. Meg hát ugye a saját GM-eddel tudsz interferálni meccsekbe, te bele tudsz avatkozni. You finally get to see yourself in some action. Mint ahogy egy Pierce is. But Christina, like you're mentioning, spectate, you're going to be able to do a really good job at basically being in the production truck and és a spectate... as if you were running the show from that side. It's really cool. De gyakorlatilag a spectate olyan, mint a HCV-nél te lenne a Flashcare Robi, tehát csak itt ilyen felnagyított VFS értelemben, tehát itt kamerák, kamera nézetek között válthatsz, gondolom, igen, mint például ez, meg ez. Igen. Aha. Breakdown screen, get a nice little match report that you can click on for all of your matches to show you like, well, when you went in this match, you can see that these styles didn't quite click, or you know, people were... És ugye arra is kell figyelni, hogy így a... Szerintem ez ilyen a említett osztályok, vagy klasszek alapján, hogy Fighter, Giant, mit tudom én, hogy ezek van olyan, amelyik mondjuk két style nem működik együtt. Ja. Jó, ez jó. Giving you hints, but also giving you a little bit of flavor going into your specific MyGM season. It's just cool having that kind of flavor. Az én kérdésem még visszatérve erre a saját rosteres dologra, hogy amúgy akkor saját brandet nem lehet? Mert nyilvánvalóan, hogyha két HCV-s birkózó birkózik, és mondjuk így baszott a izére ki van írva, hogy Monday Night Raw, akkor az nem néz ki olyan jól, szóval akkor valószínűleg a Universe modhoz kell meg folyamodnunk. De az teljesen jó. Csak én megint attól félek, hogy most ez a MyGM tök jó lesz, és a Universe az megint nem fog semmi se változni. Ctrl-C, Ctrl-V a 2K20-ból. Én ettől nagyon félek, hogy ez nagyon az lesz. Mármint az a része, amit ugye én csinálok, és mondjuk nincs több promo szegmens, nincs több cutscene, vagy vágókép éppen. Magyarosan, azt hiszem. Well, I mean, the goal of the mode is to win, basically. So you decide if you're going to play against an AI GM or you can play against another person. You can play local. We've even figured out a way to do some remote play via Steam remote play type of thing. Igen, és ugye akkor Steam remote play-jel lehet ugye ketten egymás ellen játszani ezt a GM módot. És ugye a WrestleMania-val vége van. Tehát akkor nem megy folyamatosan a WrestleMania után. De ott van vége, csá, úgy jöttkezhetsz. Igen. És ugye birkózók is készíthetnek, vagy kérhetnek tőled ilyen szívességeket, mint GM-től. És a játék az így rekommendál, gondolom, ilyen birkózókat, hogy esetleg új lennél. És mondjuk egy... ez is ugye arra megy ki, hogy az új, hogy mondjuk jön egy barátod, nem ismeri a birkót, leülteted játszani GM módot, mert miért ne? És hogy akkor draftoltok rostert, és akkor azt tudja, hogy ki kicsoda, de ott van a recommendben, hogy kiket ajánl a cucc, akkor ezzel könnyíti. Igen. You'll get a certain amount of stars, obviously, but then there'll be comments like 1.5 stars. Disappointing, and that hurts. Could have picked anywhere. És a GM-eket le is lehet tölteni általában a Comedy Creationsból, ami még érdekesebb. Jó, és akkor itt még már vége van. Jó, igen. Jó, ez egy kicsit cringe volt, de mindegy. Ez a legnagyobb baj. Igen. De amúgy nekem így összességében tetszik a GM-mól, valószínűleg lesz belőle sorozat, hogy a saját GM, Raw, vagy éppen NXT, vagy éppen SmackDown, vagy éppen NXT UK. És hogy akkor, ja.
valószínűleg ez belőle sorozat, de én nagyon remélem, hogy a Universe sem lesz elhanyagolva. Mert tudom, hogy lesz majd egy ilyen mód, hogy akkor csak az adott birkózónak az egy évét, vagy nem egy évét, hanem hogy a Universe-ét lekövetni, de hogy én abba akarok, hogy így tart, ami eddig van. Vagy volt. Én abba akarok még több promószegmens, backstage attack, promó ambush, mindent is akarok, mindent le akarok követni. Ugye megkapnám itt a GM-be, csak hát itt nem lehet saját brandet csinálni, itt meg ugye az a baj. De aztán lehet majd. Csak erről még nem tudunk. Szóval, ja, srácok, hát ennyi lett volna ez a cucc. Ha tetszett, akkor mindenképpen nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Valamint gyertek fel a Discord szerveremre, és akkor ott biztosan értesültök a hasonló tartalmakról, valamint részt vettek szavazásokon, és pluszban még felteltitek a kérdéseiteket, ha ne talántán adódna a kérdések csesszavában, amiket én aztán egy Q&A videó keretein belül meg fogok nektek válaszolni. Szóval még egyszer köszi szépen a figyelmet, sziasztok, hello, hello!